200 kiállító vastartolt el a 2023-as Edukáció Nemzetközi Oktatási Szakkiállítás január 12-én. A háromnapos program során idén is fiatalok ezrei látogatják meg a Magyar Honvédség toborzópontját, illetve a Nemzeti Közszolgálati Egyetem hadtudományi és honvédtisztképzőkarának standját. Látszik, hogy ez az egyik legkedveltebb oktatási kiállítás, több százan, több ezeren fordulnak meg a Magyar Honvédség standjainál, és látszik, hogy óriási az érdeklődés mind a katonai oktatás, mind pedig a katonai hivatás iránt. A Katonai Igazgatási és Központi Nyilvántartó Parancsnokság toborzó és érdekvédelmi osztályának megbízott osztályvezetője hozzátette, hatalmas előnyt jelent az, hogy a Nemzeti Közszolgálati Egyetemmel egyszerre vannak kint a kiállításon, mert azok, akik honvédtisztnek szeretnének jelentkezni, azonnal pontos és részletes információkat kaphatnak, mégpedig közvetlenül a hallgatóktól. A toborzópontnál Szabó Balázs hallgató zászlós azoknak is tudott segíteni, akik ugyan fontolgatják a honvédséghez való csatlakozást, azonban még nem döntöttek. Ő maga egyébként az összetartó közösség és a bajtársiasság mellett a folyamatos modernizációt látja a Magyar Honvédség legnagyobb vonzó erőjének. Lehet látni a korszerű beszerzéseket az Z-26 keretében, új repülőgépek, új beszerzések, ezek egyértelműen imponálók tudnak lenni. És azt mondani, hogy ha valaki amúgy elhivatott, akkor ajánlom. A kiállításra az ország minden pontjáról érkeztek érdeklődők, sokan közülük eleve azzal a céllal, hogy a honvédtisztképzésről tájékozódjanak. Köztük volt az EGRI Szilágyi Erzsébet Gimnázium és Kollégium végzős tanulója, Berta Péter is, akiben már kisgyermekként megfogalmazódott, hogy katona szeretne lenni. Nekem eleve olyan a beállítottságom, hogy azért úgy a hazámat is szolgálnám szívesen, de szerintem sőt a legnagyobb cél ez, meg az, hogy ez kicsit ilyen zártabb közösségnek tűnik. Az Edukáció Nemzetközi Oktatási Szakkiállítás szombaton is folytatódik a Budapesti Vásárközpont A csarnokában.